Bazeg, láttam a kosármeccset, pattogtató! Ja, én az araboknak szurkoltam, bazeg. Megnézem, mi van a hűtőbe. Oké, nézzel, de mi van, bazeg? Szevasztok! Császidaj! Szó, CJ! Ó, bazd meg, úgy pattogtatták a labdát, azt se tudom, hol nézek. Jaj, bazeg, mi van már? Sácsumi! Megnézem, mi van a hűtőbe! Jó, de mit akarsz? Menjél már innen! Jó. Jaj, na, gyere ide, te ne pattogjál, baj! Nincs itt semmi a hűtőbe! Jó, faszom! Miért nem találsz semmi? Bazeg, ne pufazzál! Ez a te hazad! Na, most akkor mit csinál? Mi van ezekkel, vagy mi? Jaj, bazd meg, ezek annyira hülyék, mint a faszom. Én itt jó Jacket mindig a kurva életem. Jaj, fogd már be, bazeg, állandóan csak a gandzsáról meg ilyenekről tudsz beszélni. Na, hol lakik ezek is, Itt geci? van bent, bazd meg. Jó, menj előre. Fogjál. Na, és mi van már? Katyvan van. Jaj, nyisd már ki. Menjél már! Engedjél Mi a be! fasz van, bazd meg? Mit csinálsz te itt nálam, bazd meg? Mindig adtam el neked anyagot. Azért jöttünk, bazd meg, hogy most kinyírjuk, már az utóbbi anyagokat nem is adtad Jaj, ide. bazd meg. Itt van benne az... Mi az anyátokat csináltak itt? Mi van? Jaj, bazd meg. Engedjél már oda hátra. Jó vagy, haver? Ó, bazd meg, tudom, mindjárt megdög lesz. Na, szóval, hogyha nem adod vissza az anyagot, kinyírlunk, te kis geci. Jó van, mindjárt adom vissza, bazd meg. Menjetek el innen a picsába, azt elküldöm postán. Takarodjatok innen, vá! Na, akkor ezekkel most mi a fasz legyen, bazd meg, elintézzük őket, vagy ne? Nem tudom. Áj, bazd meg, nem tudom, hogy mi legyen velük, mondjam Elintézzük már őket valamit. a kurva életbe, bazd meg, komondó. Jó van. Na, néha kinyírtad ezt a niggert, úgy, mint a fehér csókába azt a kecit, bazd meg a kurva életbe. Nem, pofád volt, bazd meg. Szerintem nyírjuk ki. Jó van, nyírjuk ki. Tapos rá. Jaj, gyere, bemegyünk bulizni. Nézd meg, Szécsi, ezt kell ezekkel a kecikkel csinálni, bazd meg. Üssük szét Kurva őket. anyád! Mi van itt, bazd meg? Jaj, bazd meg, elmegyünk innen a faszomban, mert olyan éhes vagyok, mint a kurva élet, bazd meg. Nincs itt nálad semmi, jaj, bazd meg. Menjen mindenki vásárolni Ez a az, gecibe. gyere, bazd meg! Szevasz, és rá, bazd meg. Menjünk a kurva anyád! Ja. Elmegyünk dolgokat vásárolni, megyünk a McDonald'sba. Ja, bazd meg, megyünk oda! Kurva már élet! minden. Menjünk a faszba! Mit parancsolnak, uraim? Egy darab pizzás csigát, 2 darab hamburgert, 4 darab gecis virslit, 5 darab hurkakolbász szendvicset, 32 darab kiflis, vajas kiflit, Bazd meg, többet nem 4 tudtam volna darab rendelni. disznósajtot. Oké? Jaj, Istenem. És ezt ki fogja megenni, mi? Majd a fejednek van akkor a gyomra, bazd, belefér az egész Budapest is. Igen, itt van. Itt a macsi fiúk, Na mehetünk. menjünk a gecibe. Áj, most mi a faszom én rátáll meg, bazd meg? Bazd, ne, jöjjön ide a kajámat. Jaj, téskész, TJ. Ott vannak azok a kis gecik, bazd meg! Oda nézd. Calabria Pictures, я представляю.